40 évvel ezelőtt, 1984 nyarán a magyar U18-as labdarúgó válogatott Európa-bajnoki címet szerzett az akkori Szovjetunióban. A csapat szövetségi edzője Bicskei Bertalan volt, aki idén lenne 80 éves. A 13 évvel ezelőtt elhunyt szakemberre több mint egy évtizede egy tornával emlékeznek korábbi játékosai, akik közül Krizán Sándor vállalta magára a szervezést. 4-5 csapat szokott lenni, és hát azt gondolom, hogy a Honvéd, aki a Berci bácsit, mint játékos, mint edző ott volt, jelen van, ennek nagyon örülök. Természetesen színész újságíró vált, nagy megtiszteltetés. Hát meg az, hogy most egyszer két pályán tudunk járni egy csodálatos környezetbe, füves pályán, ami megint azt jelzi, hogy egy picit rangosabb, egy picit nagyobb méretű a torna. Az első 4 tornát Máté Szalkán rendezték meg, Vásáros Namé pedig szombaton 8. alkalommal adott otthont az eseménynek. Vásáros egy sportos kisváros, hiszen 3 településrésszel rendelkezünk, és ennél is sokkal több csapattal, akár csak a labdarúgó csapatok tekintetében, hiszen a Vitka Ese a Megye 3-ban, Gergely Gornyás a Megye 2-ben, míg a Namény Ese a Vélemény csapata pedig a Megye 1. osztályban játszik. Ennek tükrében nagyon komoly kötődés van a város valamennyi településrészre a labdarúgáshoz. Épp ezért gondoltuk azt, hogy a általunk 8. alkalommal szervezett tornát, amelyet ugye Krizán Sándor fémjelez, a 84-es ifjábbit nyert csapat tükrében. Kihozzuk ide Gergely Gornyára, hiszen egy csodálatos környezetben felújított pálya mellett gyönyörű öltözőkkel és friss levegőn tudjuk a mostani tornát megszervezni, hiszen az előző két torna, az előző két helyszín, hiszen volt, amikor a sportcsarnokban tudtuk megtartani, téli időszakban, decemberi holt szezonban, akkor annak az volt a varázsa. Ugyanakkor az elmúlt két esztendőben az Ötvös iskola műfüves pályán szerveztük a tornát, de úgy gondoltuk, hogy mivel több csapat van, nagyobb a mozgástér, ide hozzuk ki ezt a mai eseményt. Az 56-szoros felnőtt válogatott Kovács Kálmán elmondása szerint Bicskei Bertalannal való kapcsolata több volt edzőjátékos kapcsolatnál. Nekem olyan, mint hogyha második édesapám lett volna, mert azt gondolom, hogy 3-4 évesen egyszer rúghattam neki a Honvéd edzőpályáján kapura, és volt olyan rendes, hogy beengedte a labdát, pedig arra gurult át a gólvonalon, és onnantól kezdve azt gondolom, hogy nekem tényleg nagyon közel állt hozzám. A Honvéd kapusaként utánoztam őt a lakótelepen, én is próbáltam olyan látványosan védeni, ahogy ő védett a Honvédba, utána ifi válogatott beedzőm lett, a felnőtt válogatottnál és edzőm lett, úgyhogy én azt gondolom, hogy sokat köszönhetek neki. Nagyon sokat beszélgettem vele, amikor már én is abba hagytam és edzősködtem, akkor a sok szakmai kérdésbe kérhettem ki a véleményét, és mondta el a véleményét. A tornát végül a nyíregyházi Fáraó bútor csapata nyerte a Kispest Honvéd és az újságíró válogatott előtt. A torna legjobb kapusának az ifi ebéd győztesek és barátaik hálóját őrző Gelei Károlyt, a legtechnikásabb játékosnak a Fáraó bútoros Kovács Eriket, a legjobb játékosnak pedig a honvédos Bábik Tibort választották meg a szakemberek. A gólkirályi címet a fáraós Nagy János szerezte meg.